Hello mindenkinek! Megszokhattátok, hogy csütörtökönként mindig valamilyen izgalmas és érdekes tartalmat hozok, ez ma sem lesz másként. A mostani videó apropóját az adta, hogy az Andrew City Life-nak a Twitch-en sikerült elérnie az érdekelt szintet, mindez néhány napja történt, ezzel az eredménnyel pedig a csatornának a Twitch-en a streamerek között is sikerült végre megmutatnia magát, ugyanis nagyjából a csatornák 5-7%-a tudja elérni azt, hogy érdekelt minősítést kapjon. Háromfajta minősítés van, az alap, az érdekelt, illetve a partner. Most az érdekelt minősítés sikerült elérni másfél évnyi streamelés és mintegy 50 stream után. Ehhez azonban nem vezetett könnyű út, hiszen 2024. februárjától kezdve számos nehézséget kellett megoldani, számos problémán kellett keresztül menni, és bizony volt olyan, hogy arra gondoltam, hogy már feladom az egészet, nem fogom folytatni. Szerencsére voltak, akik támogattak, meg sokszor az ember önmagában is tud erőt találni, úgyhogy ebben a tartalomban én beszélni fogok őszintén és kendőzetlenül arról, hogy mit éltem meg a Twitch kapcsán, milyen kálváriám volt, milyen nehézségeim voltak a streamelés kapcsán, milyen félelmeim voltak a streamelés kapcsán, és utána hogyan sikerült elérni az érdekelt szintet. Mindezt abban a reményben is teszem, hogyha te éppen kezdő streamer vagy gondolkodsz azon, hogy streameljél, akkor adjak neked nem is igazából tippeket és jó tanácsokat, hanem elmondom azt, hogy én milyen hibákat követtem el, hogy te ezekbe a hibákba már ne essél bele, és minél sikeresebben tudjál streamelni, és te is minél gyorsabban érhessd el az érdekelt szintet. Szóval, hogyha érdekel titeket egy őszinte történet, akkor tartsatok velem, már is kezdünk. Kezdjük akkor azzal, hogy hogyan kezdődött ez az egész twitchelésem, hogyan is kezdtem el streamelni. Erre csak úgy, mint a YouTube-ra egy volt tanítványom beszélt rá, aki nem tudná, hogyha össze kéne hasonlítani a kettőt, akkor a YouTube videó az olyan, mint a tévében felvett adás, a Twitch pedig az élő adás, ennek minden varázsával és nehézségével. Sokat készültem az első streamelésemre, mert a Twitch felülete teljesen más, mint a YouTube-é, és számomra bizony volt pár érthetetlen dolog is benne. Ezért kezdetben sok ezzel kapcsolatos YouTube videót néztem, utána pedig már az AI is segített a beállításokban. Az első kísérleti Twitch adásom 2024. március 22-én volt, amikor is StarCraft Wings of Liberty-t játszottam, ezt itt láthatjátok. Ma már biztos, hogy nem ezt a játékot választanám, de a megfelelő játék választásról majd később még fogok beszélni. Na, gyere! Gyere, életem, gyere, mert... Ó, és ott még ott hagytam. Milyen nehézségek voltak, milyen nehézségek merültek föl, mindenek előtt sok technikai beállítást meg kellett tanulni, volt, hogy hosszú órákat ott ültem és kísérleteztem, például a háttér eltüntetésével, a megfelelő hangzás beállításával, vagy éppen a chatboxok, alertboxok berakásával. Igaz, hogy vannak YouTube videók, amelyek kezdetben sokat segítettek, de szerintem ezeknél az AI már sokkal hatékonyabb, mert egyfajta virtuális asszisztensként segít téged, és küldhetsz neki akár képernyőképet is, pontról pontra megmondja, hogy hova kattintsál, szóval nekem nagyon jó tapasztalatom volt a mesterséges intelligenciával ezen a téren is. A legnagyobb nehézség, amit mentálisan is helyre kellett rakni, és amelyre te is fölkészülhetsz, hogyha éppen streamelni fogsz, hogy az elején gyakorlatilag senki nem nézett. Néha persze benéztek páran a streamre, de bizony volt, hogy teljesen egyedül kellett tolnom az egészet, és csak a magam örömére játszottam. Egy idő után úgy voltam vele, hogy akkor legalább duplán hasznosítom a streameket, és feltöltöttem a YouTube-ra is, amit a hétvégi streamek lejátszási listában
órában el is tudtok érni. Ezek közül több szép, akár több százas megtekintést ért el, ami egy ilyen kis csatornának jó eredménynek számít. Így például a Surviving Mars, a Manor Lords, vagy akár a City Bus Manager is. Fun fact, hogy a Manor Lords adást egyébként kétszer kellett felvenni, mert az előzőnél közben szóltak rám, hogy a mikrofon ki volt húzva, és mivel akkor még csak egy monitorom volt, ezért nem láttam, hogy jók-e a beállítások. Éppen ezért a streamek elején, régebben, de gyakran még most is mindig rákérdezek, hogy akik néznek, jól látnak és hallanak-e, hogy még egyszer ilyen probléma ne fordulhasson elő. Ma pedig már az az állapot sem fordul elő, ami az elején még gyakran megesett, hogy tudniillik nem voltam teljesen benne a kamerába, a fejem lelógott a képről. Hát akkor üdvözlet Center Hill nevezetű városomban. Ez egy 25 000-es nagyságú város, igazából a második városom, amit csináltam. Szépen itt látható egy kis stacked road, itt látható a villamos, hát persze ugye nincsen város villamos nélkül. Másik segítségem az volt, hogy már az elején akadtak állandó nézőim, barátaim, Tommaso Olaszországból és Danny Mexikóból, akik sporttársak is egyben. A legtöbb streamen ott ültek, és közben tudtunk beszélgetni nem csak a játékról, hanem például az országaink közötti kulturális különbségekről is. Ezek pedig már fél év után is nagyon jó bensőséges hangulatot adtak a streameknek, egy idő után pedig a Twitch-ek időpontja is kialakult, vasárnap 16:30, amit azóta is igyekszek folyamatosan tartani. Buenos días, señoras, señoritas, chicos y chicas! Ez az Andrews City Life vasárnapi Twitch adása. Remélem mindenki jól hall és lát mindent. Nézzük ezek után, hogy mit is tanultam a Twitchből. Ígértem, hogy beszélek nektek a megfelelő játékválasztásról is. Azt tapasztaltam, hogy a Twitchen azok a játékok működnek jól, amelyek játékmenetükben és grafikájukban is látványosak, nem ül le a játék tempója, mindig történik valami érdekesség. Vagy azért, mert maga a játékmenet is pörgős, vagy azért, mert a játék összetettsége miatt szeretnék a játék csinyát-binyát elsajátítani azok, akik nézik. Mivel a legtöbb játék nyelve angol, ezért szerintem nem célszerű ezt átállítani magyarra, hiszen például az én említett két barátom, Tommaso és Danny is úgy tudta élvezni a játékot, annak ellenére, hogy magyarul kommentáltam, hogy közben angol kezelőfelületet láttak. Amúgy próbálkoztam angolul is twitchelni a City Skylines 2, de ezt inkább egyszeri tapasztalatnak, illetve sorozatnak volt jó, mint hogy ezt rendszeresítsem, bár ki tudja, a jövőben még minden elképzelhető. Szerintem fontos az is, hogy olyan játékot válasz, ami niche, vagyis meghatározott célközönséget szolgál ki. A nagyon népszerű játékok, mint az Among Us, a World of Warcraft, vagy akár a City Skylines sokkal nehezebb kezdő streamerként előbbre jutni, mert ott nagy a verseny, és sokan inkább már a befutott streamereket keresik. Nekem legjobban a mozgalmasabb és újszerű, szép grafikájú városépítők, például a The Crust, vagy a kicsit régebbi Surviving Mars mentek a legjobban a Twitchen, és legkevésbé a körökre osztott stratégiák. Igaz, hogy a Millenniát azt igencsak szerettétek a YouTube-on, de a Twitchen ez nem annyira működött. A Civilization 7 pedig hát úgy tűnik, hogy béke poraira. A buli napja jó, igen, akkor... lejárt a személye. Ez nem az én játékom, ez a Bouncer minigame. Fontos a jó címválasztás is, itt nem kell indexképet adni, de a cím az egyértelműen legyen figyelemfelkeltő, nagyon sokan ott rontják el, hogy nem releváns címet adnak neki, tehát egyértelműen utaljon a játékra, és arra, hogy te live leszel, vagyis majd élő adást fogsz nyomni. Próbálj meg végigbeszélni, ez szerintem nagyon-nagyon fontos, ez a műfaj ugyanis nem arról szól, hogy ülsz csendbe, igen tudom, hogy ez elég nehéz akkor, amikor például csak magadnak beszélsz, de muszáj folyamatosan nyomni a sódert, nem igazán lehet leülni,
mert hogyha valaki bekapcsolódik az adásba, akkor azt szeretné, hogy ott történjen valami. Az időpont megválasztása sokféle lehet, nekem ez a vasárnap délután vált be, amit lehet, hogy majd a későbbiekben bővítek egy hétköznap esti időponttal is. Igaz, hogy hétvégén nagyobb a verseny, de ez az az időpont, ami az időeltolódás miatt a legtöbb ország nézőinek kedvező lehet, hiszen, mint mondtam, nem csak magyar nézőkre számíthat, sőt lehet, hogy például az én esetemben nem elsősorban magyarok nézték a Twitch-et. Illetve, ami a legfontosabb, hogyha eddig még nem említettem volna, szeresd, amit csinálsz, szeresd a játékot, szeresd bemutatni, élvezd azt, ahogyan játszol, ne azt nézd, hogy hányan követnek, és akkor előbb-utóbb a játék iránti rajongásod az át fog ragadni a közönségedre is. Mindezek mellett pedig nem árt, hogyha sokat streamelsz, lehet, hogy csak hetente egyszer, vagy hetente kétszer, ezt igazából ahogyan érzed, de minden egyes streammel tudsz fejlődni, minden egyes Twitch-el egyre jobb tudsz lenni, és egyre könnyedebben fogsz már odaülni az élő adás elé. Én is ahogyan visszanéztem a régebbi streameimet, ahogyan válogattam a különböző jeleneteket, vettem észre, hogy mennyivel könnyedebben tudok ma már a kamera elé ülni, mint a streamek kezdetekor. Mit fog veled ezt csinálni? Puff! Tulajdonképpen a húsevő virág megformálva egy székre. Azért respect a készítők kreativitásának. Van itt minden, de tényleg mint a búcsúban. Mi az, ami végül meghozta a sikert? Az említett okok miatt volt, hogy többször már majdnem feladtam, de ilyenkor tartottam egy kis pihenőt, 2 hetet, akár egy hónapot is, és újra oda mentem, és csináltam egy streamet. Végül sikerült egyre jobb élményt nyújtani a nézőimnek. Ma már csak emlék a háttérben található kupis szoba, igaz, hogy most is kupis, de azt már nem látjátok, jobb a hangzás, illetve már a betöltő képernyő sem látszik, mint a streamek elején. Persze még nagyon sok mindent lehetne fejleszteni, javítani, de most már úgy gondolom, hogy sikerült olyan adásokat csinálni, amelyek tényleg élményt tudnak adni a nézőknek. A sikert végül a The Crust játék hozta meg számomra, ez a játék egy holdbázis építéséről szól, 2080-ban, rengeteg felfedezni valóval, komplex építkezéssel és igazi futurisztikus hangulattal. Ezeket az adásokat egyre többen követték, az érdekelt szinthez az kell, hogy 4-szer egy hónap átlagában legalább 3 néződ legyen. Könnyűnek hangzik, de saját tapasztalatból kiindulva egyáltalán nem az, még akkor sem, ha dupla monitorod van, ezzel egy picikét lehet csalni, vagy más okos eszközöd, mert az egy nézőnek számít. Kell továbbá az, hogy 25 követőd legyen, nekem most van 142, illetve, hogy 4 napot, illetve összesen 4 órát streamelj egyetlen hónap alatt, ez utóbbi 2 feltétel teljesítése fog menni a legkönnyebben. Nekem, tehát ezt a The Crust-tal sikerült összehozni, nem csak a játék magával ragadó hangulata miatt, hanem azért is, mert eddigre már a technikai feltételek is jól összeálltak. Sajnos a legutóbbi frissítése nyomán ez a játék most éppen kicsit bugos lett, így az 5. rész után úgy döntöttem, hogy ezt a gémet most elengedem egy kicsit, de próbálok nem nagyon másra váltani, így jövő vasárnaptól egy szintén futurisztikus városépítőt láthattok, kicsit a Frostpunk stílusában, de nem annyira horrorisztikus verzióban. Ha tehát érdekel benneteket egy különleges jövőbeli városépítő, akkor érdemes lesz benézni. Vasárnap 16 óra 30 perctől mindenkit szeretettel várok egy-egy újabb 2-3 órás streamem. Ez tehát az én történetem. A legfontosabb szerintem, hogy ne adjátok fel, folyamatosan próbáljatok fejlődni, kísérletezzetek, és akkor előbb-utóbb meg fogjátok találni azt a játékot, ami streamként is jól működik. Mindenkinek köszönöm, akinek ebben a sikerben része volt, én pedig továbbra is azon leszek, hogy akár itt, akár a Twitchen a minőségi gameplayeket adjam át nektek.
Ha tetszenek az ilyen sztorizgatós videók, akkor megköszönöm, hogyha egy lájkkal, kommenttel, illetve a csatornára való feliratkozással ezt jelzitek. Mindenkinek szép napot kívánok, jó játékot, sziasztok!